Életöröm című sportnapunkat rendeztük meg itt a Bikásparkban, Czanik Balázssal, Tóth Évivel, és a végén pedig egy kis futóversenyt szerveztünk a gyerekeknek. Az Életöröm című műsorunk 12 héten keresztül futott, Sláger TV-n, Mozi TV-n, illetve a Sláger Rádióban. A műsorban rengeteget lehetett megtanulni az egészséges életmódról, hogyan főzzünk, hogyan együnk egészségesen, hogyan mozogjunk, miket lehet tudni a cukorbetegség különböző szövődményeiről, és legfőképpen pedig a megelőzésről ejtettünk szót. Életöröm sportnapunk az gyakorlatilag az Életöröm projektnek a záró eseménye. Itt volt velünk Czanik Balázs fitnessedző, és egy fantasztikusan jó hangulatú tornát tartott az érdeklődőknek. Nagy öröm számomra, hogy vasárnap korán reggel is ilyen sokan kilátogattak a Bikásparkba, és utána pedig Tóth Évivel zumbázhattunk egy fergetegeset. Aki lemaradt volna az Életöröm műsorról, annak ajánlom, hogy kövesse az Életöröm Show YouTube csatornánkat, ahova az összes adás, összes rovata felkerült. Rengeteg hasznos dolgot lehet megtanulni az egészséges életmódról. Úgyhogy kövessetek minket, és éljetek egészségesen!